miatt az egész stream, így ismételten el kellett indítanom, és ismételten meg kellett váltani vele az egész világot. Na de viszont remélem most már legalább a Genshin Impact működik, egy elég hosszú indítást kért azért a stream, hogy elég lassan indult el újra. So fuck yeah! Működj! Kérlek! Gyerünk! Gyerünk Genshin, mutasd meg mit tudsz! Gyerünk Genshin! Genshin Impact! Come on! Oké, bejött megint a warning read before playing. Gyerünk, mondd azt, hogy a driver update megoldotta, mondd azt, hogy a driver update megoldotta, gyerünk. Bocsánat, srácok, hogy újra kellett indítanom a streamet. Egyelőre működik, de viszont mindenféleképpen kérte a játék, hogy induljon újra, vagy kérte az OBS, hogy induljon újra minden, szóval újraindult minden. De cserébe remélem, hogy most akkor egy játékélményt kapunk, és tényleg elkezdhetem végre Yae Miko történetének csodálatos elmesélését, mint hogyha a játék egy kicsit gyorsabban is töltene most be, más az encoding system valószínűleg, és ez az oka ennek a csodálatos új töltésnek. Nem is tudom, sikerült-e visszakerülni ide, sikerült-e megmozdulni a játéknak. Betöltött a game! Na, nagyon gyorsan halkítsuk le a játékot. Jó, igazából ezeket 3-as, így. Yes, I can hear Paimon! I can hear it! Jó, én ezt szeretném levenni a leglavabbra. Köszi, ezt szeretném megtartani ennyin. Ezt szeretném megtartani ennyin, ezt pedig onnan hagyjuk. Jó, a beállításokat átállítottam úgy, ahogy volt ezelőtt. Most pedig nézzük meg, mik érkeztek a mailbe. What? What? Oké. Szóval. Yes! Sikerült végre játékmódba mennem, és akkor vegyük is át a jutalmakat. Te itt vagy? Oké, jó. Senki nem szólt, hogy te itt vagy. Kaptam barátjelöléseket. Wow! Wow! Akkor skacok, töröljünk ki random embereket, akik nem voltak fent régóta. Nézzük meg, hogy kik azok, akik már nem játszanak. Például Viktor 31 napja nem volt fent. Most akkor őt unfriendeljük, és hozzáadunk mást. Ma 20 napja nem volt fent, unfriend. Végre sikerült. Aki 4 napja nem volt fent, meg ilyen embereket, azokat nem. 11 napja nem volt fent, például már ő is ez a lista. Valószínűleg lentebb lesznek azok, akik 31 napja nem volt fent, akkor Norbinak egyik accountját most így töröltük. Csinálom itt a friend helyeket. Genshin playerek. Genshin playerek mindenhol. Elveszett lelkek. Akik már régóta nem voltak fent. És hát Chris sem volt fent 10 napja. Őt amúgy is törölni szerettük volna. Daci MC-t, meg Neon for Reader-t töröljük, mert ők se voltak fenn nagyon régóta. Így ezekkel már lett elég helyem, és akkor most visszaigazolom az embereket, akik bejelöltek. Még egy helyet kell csinálnom, aki nem más lesz, mint Norbi másik accountja, aki still nem volt fent 10 napja. Így visszaigazoltam a rengeteg TikTokra érkezett jelölést. Nézzük itt, milyen lehetőségeket kaptunk. A Ningguang outfit vásárlásának lehetősége. Úgy nézem, hogy felkínálkozott számunkra. Ma hajnaltól ismételten tudtok 10 Wish-t vásárolni. És a hajam elszabadult. Fájdalom! És kínszenvedés.
Ó, köszönöm a Twitch, hogy szólsz arról, hogy én megint streamelek. Köszi! Rendes tőled. Na. Szóval nézzük át mindent, amit át tudunk nézni, a déli loginért kapunk ajándékot, tehát ki tudja, lehet-e nem vette részre. Á nem, de amúgy hallod, mondasz valamit, szerintem nem is úgy. Lehet igazad van. Szerintem én most fogom észrevenni magam, hogy streamelek. Meg kell csinálnunk a Daily Questet is. Mit nem néztem meg? Mit nem néztem meg? Jó! Megnéztem. Meg van nézve. Minden meg van nézve. Remek. Akkor menjünk délit csinálni. Hol a déli? 1, 2, 3. Jó, minden egy helyen. Azért csinálom amúgy Mondstadban a déliket, mert hogy a reputation-emet Mondstadtól kellene elhúznom minél feljebb, és akkor el is húzom. Amúgy kacok, még egyszer óriási köszönet annak, hogy a TikTokon mennyien támogattok, és mennyi ember követett be. 1000 plusz lájkot sikerült elérni a videón, ahol megmondom az embereknek konkrétan ezt, hogy amúgy hello, én Genshinezek, és ezen kívül 112 komment érkezett a videóra, 8 megosztás, és rengeteg. Szóval akik a videónál ott vannak, azok általában azok egy része követő is lett, és ahogy látom, 100%-os arányban érkeznek Twitchre is az emberek. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek amúgy, aki például visszanézi ezt az adást, és bekövetett. So many thanks! Az, hogy most nem vagyunk itt olyan sokan, annak nagyon sok eredménye lehet, hogyha valaki ezen filózik. Az egyik legfontosabb ilyen indok, amiért az emberek nem igazán szeretnek nézni most semmit, szerintem az nem az én dolgom igazából, hogy elmondjam, elég, ha megnyitsz bármilyen hírportált, szembesülni fogsz vele. Hello? Veletek még nem beszélgettem. Beszélgetünk gyorsan, jó? Dühös lett rám, biztos benéztem a szoknyája alá. Mondjuk. Nem látsz be. De belátsz. Én most miért beszéltem? Jó, beszélnem kell vele megint. Oké, gondolom vadásszam le a Ruin Guardot. Hello, pacsi, sziasztok! Na. Amíg a délit megcsinálom, skacok, addig azon gondolkozom először is, hogy Yae Miko történetét, hogyha megcsináltam, utána az Economy Event-tel kell foglalkoznom, hiszen milyen tehetséges vagyok, mint mindig, sikerül majd kifogynom az időből, és eljutom arra a szintre, hogy vagy befejezem az eventet, vagy nem fogom tudni befejezni az eventet, mert egy tehetséges ballefasz tudok lenni ilyenkor. Na szóval amikor az a ponthoz eljutok, hogy sikerüljön befejezni végre az eventet, akkor nagyon boldog leszek. Most szeretném Yae Miko történetét megcsinálni, mert hogy ott zárult le az egész, hogy A-ről megtudtunk mindent. Megkaptuk hát az új Raiden Shogun boss-t, akit lehet farmolni. Én még egyszer sem öltem meg, csak a játék questen belül, hiszen egy cheater köcsög vagyok. Mert hogy elvileg rohadt erős, és külön taktika kell ahhoz, hogy le tud győzni. Na. Csoda éneket szólt értem. Ez a drága hölgy, és remélem Prime-ot szórt a nyakamba. Jó. Kaptam tőle valamit. Ez a következő hely, ahova menni kell. Teleportálok is oda, és let's go! Let's go, guys! Szétszedjük a lehető összes drága, kicsi, egyetlen daily questet, amiért csak ezért kapok Prime-ot, hiszen most nincs semmilyen előfizetésem a Genshinbe, eddig be se tudtam lépni. Akkor, hogyha jól raktam össze az én eszméletlenül zseniális fejemben, mi a fasz? 2 beszélgetős quest? Mondstad? Komolyan? Elon Musk, mondd Elon Musk, mondd, szeretném tudni. Vadászunk Teslára, skacok. Tesla vadászatot fog indítani.
Olyan szarok ezek a poénok, Jézusom. Yeah. Ezeket a questeket annyiszor megcsináltuk már. Ki az, aki unja a monsteri questeket? Ja, jé, da, jé, da, da. Szelimani, jó. Ó, várj, már jól válaszolok, ketten táncolnak. Felhúztam őket? Nem már! Majdnem megbeszéltem velük a békét! Na jó, nekem így is jó. Our béketárgyalás. Na, gyerünk! Oké, sikerült leszedni. Ennyi. Nagyon kíváncsiak a Raiden bossra, szóval ha megvan a... hogy muhelye! Ez már fejből tudom. Még 3 kell nekik. És mi történik akkor, ha megcsinálod? Nekem még ez soha nem jött össze. Akkor béke lesz és ennyi, és akkor nem megy majd a fight? Vagy ugyanúgy le kell őket huntold, és akkor adja meg csak a questet. Na jó, túl vagyunk a beszélgetős részén a questnek. Beszélsz velük és elsétálsz. Hát az mondjuk lehet egy fokkal gyorsabb, mint levadászni őket. De mi most maradunk az ősi verziónál, a random válaszos verziónál. Oké. Come on, let's go, we can do it. Come on, let's go, we can do it. Jaj, ezt a helyet is szerintem, hogyha lenne egy ilyen counter, hogy még helyet hányszor pucoltad ki, nem azt tudom, hogy kill counter az van, de olyan counter nincs, hogy még helyet hányszor pucoltad ki. Szerintem ez vinné a toppot. Vagy ez, vagy Liu-ban az ilyen oldalsó részek, ahova elküld mindig délit csinálni. Liu és déliket szerintem majdnem 4 vagy 5 hónapig vittem. Biztos nincs olyan Liu és déli, amit még nem csináltam meg. Főleg, hogyha beszélgetni kell a kis kalózhajon. Jézus, bazd meg, azt amennyit csináltam. Akkor annyiféle erramutációs lehetőség elultiztam. Van, hogy hogyan beszélj a kölykökkel, hogy az már embertelen, hát se akkor halászunk. Úgyhogy innen is kifogjuk a alakat. Milyen erősebb. Ez jó, ez jó. Jó, ezt is megcsináljuk. Meg lesz a remek. Meg lesz a remek déli, és utána lássuk ezt a Raiden boss. Szerintem kéne egy ilyen bazd meg counter, vagy fog kellni valószínűleg a Raiden bosshoz egy bazd meg counter. Érkezünk! Kifejezetten érkezek. Na jó, ez így 1000-szer gyorsabb lesz. Jó, szukrószál. Úgy. Gyerünk, gyerünk. Na. Na. Abyss Mage, most mi lesz? Na? Nem rázod már a segget, ha? Nem rázol a segget, bazd meg. Jó. Vegyük fel akkor a commissionért a cuccokat. And let's go. Lenne free! Szia, szia! Üdvözöllek! Pacsi! Hogy vegyem, ezt szép röpsütötte délelőttön? Már hiányzott! 3 napig nem Genshineztem, és már hiányzott a hangja. Hogy? Ez hogy létezik? Nem, mindegy, nem kell megmagyarázni. Actually hiányzott, hogy azt mondja, hogy add azt a abitat. Sok embernek hiányozhat jelenleg szerintem ez a mondat. Jó, és akkor kiküldjük itt is utoljára kudzó szaraékat. Exploring. Remek.
Na. Olyan jól állok szerintem a... Nem is tudom, Palidi, te hogy állsz a Battle Pass-szel, mert én úgy érzem, hogy egy kicsit megerőltettem magamat a mostani Battle Pass-szel kapcsolatban. Viszont jöjjünk akkor ide. És hát valószínűleg akkor ez itt a Raiden boss, vagy ez nem a Raiden boss? Ez várjál. Hol tudsz bemenni a Raiden bosshoz? Itt tudsz bemenni a Raiden bosshoz. Most még csak 23-as. Csak 23-as. De jó. De jó. Jaj. Na, gyerünk! We can do it! Tiet kettes! Jéj, nem vagyok egyedül! Nem vagyok egyedül! Jó, 90-es Raiden. Jó, erre voltam felkészülve. Mi ez a zene a háttérben? Mi ez, bazd meg, egy kvízműsor? Ilyen kvízműsor zene megy. De hallod, ez jó? Lightning does not bend to the will of mortals. Prepare to die. Okay. A sword, a fleeting shadow. Okay. Time to act. Your verdict is decided. Pathetic. Okay. World, Mark II. Illusions are but distractions. A kurva anyád! Mi van? Na várjál! Ezeket egyesével el kell pusztítani, vagy mi a szar? Oké. Jó. Mi a kurva élet? Anyád! Hallod? Nem vagy te kicsit kap be a faszom? Mi ez a boss? Ez micsoda? Ne szívass már! Oké. Ez azt hiszem kicsit gyenge vagyok. Ez nem volt ilyen nehéz, skacok, amikor nem hogy is fogalmazzak, az én karaktereimmel csináltuk, amikor ugye játék adott lehetőséget, hogy éjjel harcolj, akkor ez mintha egy pöperkét könnyebbnek bizonyult volna. Így úgy érzem, hogy ez nem igazán az én harcom jelenleg, nézzük inkább Yae Mikónak a történetét. Kaptam egy újabb barátjelölést. Nem tudok elfogadni, nézzük meg, ki volt fenn még nagyon régóta, hogy azt töröljük ki. 4 napja nem volt fent, őt én is szoktam. 4 napja nem volt fent. 4 napja nem volt fent. De Norbit már amúgy is töröltük minden accounttal, aztán majd is szól visszaadjuk. És Pamslit is elfogadtam. Üdvözöllek. Jó. Szerintem Yae Miko küldetése evidens, hogy itt fog kezdődni. A pánál. És hát kíváncsi is vagyok, hogy mennyire lesz érdekes. Nézzük, hogy hol tudom amúgy átvenni, de akkor könnyebb is volt, nem csak a boss, nem csak a... Szóval, akkor könnyebb is volt, nem csak a boss, nem csak Raiden volt erős. Hát én ezt azt hittem, egy pöppet könnyebbre csinálták, de nagyon nagyot tévedtem, úgy néz ki. Nem ezt akartam.
fogalmazni, meg majd megtanulok. Pontosan, majd egyszer egy szép napon. Ezek az eventek, ez a tesztel. Aha. Várj, itt volt a Yae Miko. Easy. Ahogy nincsen kulcsom. Most már van kulcsom. Return to the quest screen to view quest details. Divina Whelps Chapter Act 1. Na, akkor nézzük a küldetés menüt, skacok. Az első küldetés, amit meg kell keresnem. Ez az Divina Whelps Act 1. Elkezdem van helyett. Hány méter? 570. A kis faluba kell lemennünk oda. Ide. Akkor teleportálunk is egyet, és ha úgy néz ki, hogy akkor innen fog kezdődni. Szóval üdvözlök mindenkit, aki ehhez a részhez fog tekerni. Ettől a ponttól kezdődik el a Yae Miko történet quest. Innentől kezdve ezt fogjuk végigjátszani, és kacok. Előre is jó szórakozást kívánok mindenkinek hozzá. Addig és nézzük, hogy hogyan is indul. Kuti! Ja, megérkeztünk, én azom a Citybe. Wonders if they have any new books in. The one we read with A that time was pretty cool. Meglátogatjuk a könyvesboltot, ahol az Arkonban is voltunk. Mindenki csak morát akar. If I fail again, I'm seriously done for. I'm better off wishing that my exam goes smoothly. Ha? It's just an exam. Trust me. There's no problem. Vizsgáról beszélnek, skacok. If it doesn't work, then just keep throwing till it does. What are they arguing about? It's quite a spirited debate. Valami vizsgálógásos téma van, mint hogyha ismerős lennél. Tipikus egyetemista beszélgetésnek tűnik az egész. But stand on this land at midnight, lower your head and recite a special incantation, then your wish will come true. What does that mean? Looks like you guys really aren't in the loop. This Tényleg nem vagyunk benne a is the loopban. next big thing. A highly effective wish ritual guaranteed to make your wishes come true. Egy wish ritual lép. Kívánság, gyerekek. This does not sound credible. Ez egyáltalán nem hihető. Na, válasz? I didn't believe it at first either, but that changed when it worked for someone I know. Úgy, ez már működött valakinek. He's practically always been unemployed, wastes his days away, and he owes a lot of money. Like a lot. But get this. I don't see him for a few days, and suddenly I find him dressed to the nines and feasting at a high-class restaurant. I heard it directly from him. He used this wishing ritual, and the next day he woke up to find his whole bed filled high with Mora. Micsoda? Szóval csávó megcsinált ezt a rituálét, és másnap úgy ébredt, hogy az egész ágya tele volt pénzzel, morával, mora. Pajmon, nyugodj le! Of course, I'm sure the part about waking up lying on a bed of Mora is a bit of an exaggeration. Pénz! Whether you believe it or not, it's not exactly a difficult ritual. Szóval amúgy most így el akarják nekünk magyarázni, hogy ha elhiszed, ha nem, ez így van. Just ask around. There are a lot of very compelling stories going around these days. Nagyon... Really? Well, come on! Let's go ask around right now, shall we? Well, if it really is true, then just think of all the Mora Paimon could... Oh, and you'd finally be reunited with your twin too. Szóval körbe fogunk kérdezni, skacok, és Paimon már álmodozik a pénzről. Mora. Na. Képzeljétek el, a hétvégén sikerült addig bölcsölnöm a jobb szememet, hogy a kontaktlencsém így összecsuklott. Így kipislogtam, de olyan volt, mint egy hajszállat, így körbe-körbe így kiúztam volna a szememből. Ilyen nőies, kegyes mozdulat, hogy kirántottam. Szerencsére nem lett semmi baj, és ugyanúgy látok, bár mint hogy a... Na, úgy tisztán látok, skacok. Na nézzük meg azt a kettőt. Jó hangzik, jó is volt. Primót kéne így farmolni. Egyetértek.
Szóval itt van egy író és egy kiadó, éppen beszélgetnek. Clear like the light of the moon. As close as kin with you. No, thou. Wait, thee? Hear my summons? Right? No, Éppen költ. it's not hear my summons, it's heed my summons. Heed. You're never going to get it down at this rate. Ja, de ha kapnánk néhány millió marát, annak is tudnék örülni. Milliárdos. Whoa! Sheesh, you scared me. Okay. Hogy jöttél meg? Where did I leave Ez off the megijedt. incantation Csak again? egy random megijedt, hallod? Incantation? Are you guys trying out this new wishing ritual stuff? Junkichi is trying it out to be specific. He's hit a bit of a creativity block recently, so I'm helping him make a wish so that he can move past it. Huh? I didn't think you guys would believe in this kind of thing. I obviously don't, but Junkichi never listens to an outside opinion, so all I can do is go along with it. Mr. Shigeru, can Valakinek you please be a segítenie little kell more a accommodating? This is csökönyös emberkét. extremely important to me. People No. have had all kinds of wishes come true. Become more attractive, get rich quick, ace their studies. I'm just a poor, struggling writer looking to get over a creative hurdle. Is that so much to ask? Szóval a lényeg az, hogy egy csávóka ki akar jönni a kreatív mély árkából. Anyway, I just know this is going to work. I have a gut feeling about Működni fog? Működni fog. Didn't you say No. the same thing when you went to make your wish at the Grand Narukami Shrine? Oh, I just know this is gonna work. I have a gut feeling about it. The Huh? Omamori from the shrine take too long to have any effect on your luck. All right, enough of that. Help me get this incantation down. My new book depends on it. Úgy, a könyvvel kapcsolatos ez a gyönyörű I viskacok. think you need to sit down and have a good think about what kind of story you want to write. Where's all that self-confidence you had when you first started out? Look at you now, trying dubious methods from any old light novel. Wait. What? This wishing ritual comes from a... Yep, it's from the one called A First-Hand Guide to Summoning Spirits. Szóval ez egy light novel bookból van kitalálva az egész wishing method skacok, és akkor ebből ered. No, it's most likely a self-published title. It just Ha, appeared és out egy of nowhere önkiadott and was könyv, delivered by nem egy storm. Yae Miko által As a publikált fellow dolog. writer, I'll refrain from passing comment on how well the story is written, but everyone is saying the wishing incantations it contains are the real deal. Igen? Look, Kichi, yes, everyone's saying it's real. Mindenki elhiszi, hogy a könyv That's igazi. only half the story. I've also heard lots of people saying that everyone who's had their wish granted using this method starts behaving strange. What's so surprising about that? They're probably just giddy with joy at having their wish come true. Most figyelmeztetik a csávót, hogy elég furcsán viselkednek a metódus után az emberek, bár valószínűleg őt ezt nem érdekli. Go to the Grand Narukami Shrine and ask Yae Miko about it. És most érkezik Yae Miko a történetbe. That's for when it comes to Nice! writing. Let's go! Beszéljünk hát Yae Mikoval a... Majdnem kolostort mondtam, pillanat, meg lesz az oltár. Az oltárnál, ki szeretné Yae Mikoval beszélgetni egyet az oltárnál? Miko által publikált Miss Hina könyvek. Yae? The Girl Boss. You're here. Én is örülök, hogy itt vagy, Miko. Jaj, annyira örül nekünk, hogy az már szinte lerobban ez arcáról. Well, hello there, young ones. What brings you to the shrine? It just so happens that I have a wonderful novel here. I highly recommend it. We'd like your expert input on something. Well, what did you want to ask? Well, we Na, belevezetjük a történetbe. actually, you look kind of... No, not at all. Lady Guji, what do you mean nothing major? I'm begging you, you've got to help me save my brother. What's up with It him? really is nothing major. Meg kéne I menteni egy stand by gyereket, de that. az nem számít. But since you're so curious, let's have him relate the story one more time, just for you. You two No. seem to have a good relationship with Guji Ai. Please, put in a good word for me. You have to convince her to help my brother. Here's what happened. Mi a baj a My testvérednek? name is Kato Yohei, and my brother is Előbb be kell Kato mutatkozni. Shino. All he's ever wanted is to become a swordmaster,
So he once asked Sensei Domon of the Meikyo Shisui art to take him on as a disciple. Igen, kardmest, művész szeretne lenni. Said he didn't have what it takes to train in the art of the sword. But my brother wasn't about to resign himself to defeat. He trained every day as hard as he could, and finally proved himself by defeating one of Domon's best disciples in a duel recently. Igen? Since his victory, he's been acting extremely strange. It's like he's become a completely different person. The doctors can't find anything wrong with him, so I'm betting it must be the work of an evil spirit. That's why I'm here, begging for Guji Yae's help. Ez amúgy nagyon furcsa. Igazából azt írják le, hogy a Rác testvére megváltozott, miután évek gyakorlás és edzése után nyert egy pár bajt, és elismerték abban, amit csinált. És most Yae Miko elmagyarázta neki, hogy amúgy ez egy teljesen normális dolog, amikor az ember egy új célt akar kitűzni maga elé, hiszen egész életében az volt a célja, hogy ezt az illetőt legyőzze. Oké, hamarosan helyre fog jönni. I guarantee you he's not acting like someone who feels empty and lost. Oh, all right. Then tell me, when did your brother... About... No, mi történt? 5 days? Yes, Lady Guji. That's 5 napja változott meg a csávó. Our greatest wish is to one day found our own school, just like Domon. We can't jeopardize that dream. Wait a minute, now I'm a little confused. Are you here to save your brother, or are you here to make your dreams of founding a martial arts school come true? Most a kérdés az az, hogy a srác azért van itt, hogy a saját iskoláját meg tudja alapítani, vagy azért, hogy a barátjának segítsen. Whatever. Let me ask you this. Have you heard of any interesting new rumors lately? If so, I'd love to hear about them. Na. What? Rumors? I haven't heard anything. Well, that's so too bad. Guji, please stop changing the subject. This is someone's life we're talking about here. Please. Miko, he seems really desperate. This thing with his brother sounds really bad. Come on, you should help him. Let's go, segítsünk neki. Okay, fine. Then it's... Yay, Miko! So you're gonna have... Úgy néz ki, hogy megyünk. Whatever your name was. These two guests are... Nem emlékszek a nevére, menj. Mikó, mit csinálsz? Experts in resolving all manner of strange and supernatural phenomena. Exorcisms and that sort of thing are all in a day's work for them. És mondom, mi történik. Neki nincs kedve menni, ezzel lepasszolja nekünk. Wait a sec. Is that hesitation that I detect in your voice? Miko! So let me get this straight. You come begging to me for help, I actually recommend someone for the job, then suddenly you start doubting me? Not at all, never. Whatever. Hogy kiforgat mindent, basszus. Win-win, forever. A végtelenség kiforgat minden létező információt. Ez a Yae Miko skill. Na menjünk utána. Nem tudjuk ezt megoldani. Megoldani meg tudjuk, de megoldani nem tudjuk. Mumbo jumbo. It's a common trope in light novels. Mumbo jumbo. This is not a light novel, Tout. As soon as the protagonist gains self-confidence, everything else just magically falls into place. Well, you were the ones who seemed concerned about his situation. Don't you think it would be a little unfair to make me do all the work? Szerintem nem lenne unfair, Mikó, hogyha te mennél megcsinálni a te munkádat. You wouldn't be here at the Grand Narukami Shrine unless you had a request for me too. This is an opportunity to democrate the things, szóval valamit valamiért csinálunk. Na menjünk, nézzük meg. Nézzük meg, mi van a barátjával. Miért akarok olyan lenni, mint ez a nő? Nem tudom, azzal nem igazán van probléma. Lepasszolod a munkát, megvan a hot faktor, megvan a lepasszolt a remelót, megvan minden, amire van szükséged van, és egy isten is úgy pattog, ahogy fütyülsz neki. Szerintem ez nem egy negatív prológus volt. Na nézzük, mi van a tesópárral. Itt volt a barátom, de elhagytuk, szóval most itt van nekünk a Traveler, és megkeressük.
Így napok óta itt Yeah, meditál. it's something that he suddenly started doing after defeating Domon's disciple. He just sits there alone, talking to himself. It's pretty disturbing, actually. But that's not important right now. Where the heck could he have gone in his current state? This does pose a Oké, bit of a egyetértünk problem. Yae-val. If we can't find your brother, well, we can't perform an exorcism with nothing to exorcise, can? Kato, whatever your name was, given the Oh. circumstances, Megint nem why don't emlékszik you a start by nevére. going to find your brother, and also picking up a handful of salt on your way. We'll need to use it during the exorcism. Okay. Huh? Okay, got it. Got it. I'm on it. I'm on it. Miko, what about us? Shouldn't we help look for his brother too? Nem akarok. No need. De majd Why, megtalálja once egyszer a we finish handling tesóját. that, we'll take a walk around and ask people what they know about the two brothers. Maybe we'll find out some amusing details. Na, let's start, kérdezzünk körbe, hogy mi van a testvérpárral. Kíváncsiak, hogy mire jövünk rá. Random kérdések time-ja következik, közben skacok egy pillanat. Néztem közben néhány apró dolgot, amit elküldtek, és úgy éreztem, hogy fontos lenne elolvasni, szóval elolvastam. Miért ja, megint feldobta az üzenetet újnak. Na nézzük, mi van a Kato testvérekkel. Are you debt collectors? Yohei said to tell you not to worry. He'll be able to pay you back as soon as he has enrolled a few disciples. Micsoda? Debt collectors? No, but it sounds like Yohei and Shingo have gotten themselves into a... Well, yes. I don't think there's Egy kis adósságuk van, úgy néz ki, Those two don't skacok. have an ounce of dedication between them. They just hop between ideas and won't stick to any. Ja, Istenem. Yohei said his brother has always wanted to become a sword master, and even asked Domon to be his sensei. That's true, yes. Shingo begged Domon to take him on, and eventually, he finally relented. But even after convincing a renowned sensei to give him a chance, he was the same as ever, bumming around in class instead of focusing on his training. In the end, Domon had had enough and kicked him out. But Shingo was resentful about it. He blamed Dobták a Domon tesót for not seeing his igazából. potential, and even Így már kicsit declared that he megváltozik would a challenge a történet. disciple of Domon to a duel. De csak egy picit. Wait, what? That's not what we... Oh, how interesting. Kicsit megváltozik a We heard a slightly történet. different version. My brother wasn't about to resign himself to defeat. He trained every day as hard as he could and finally proved himself by defeating one of Domon's best disciples in a duel recently. Yohei said that? That Shingo trained hard. That's ridiculous. He just lay there cussing to high heaven all day, every day. Some training regimen that is. Yohei Wow. did tell me about Shingo winning the fight, but I took it with a grain of salt. You can ask Kenji at the village entrance more about that. Na, remek, Kenjihez kell mennünk, és onnan pedig tovább tudunk menni a tesó meg felkutatása után. Szerintem ezen a különös Kenjin minden megtalálható lesz. A falu bejáratánál vár minket. Kenji, repülök szó szerint! Cső, Kenji! Hey there! Hachi! To ask you about the Kato... Oh, you mean Shingo and Yohei? Pontosan! We heard that Shingo defeated an apprentice of Domon's recently. Is that true? Na nézzük! Yes, it's true. Hú, háttérben milyen menő sétálok ott a Róninak. Hello, szia, Wolfi! Pácsi neked, hogy vagy, mert szép napsütötted délután. Ne szóval, igen, igaz! Wait, so are you here because you heard they are starting their own school and you are looking to sign up? Nem azért vagyok, hogy az iskoláikban jelentkezzünk. Would like to hear more details about the fight. Igen, tényleg szeretnék sokkal több infót tudni a harcról. Micsoda? Ő ott is volt? Én nagyon jól vagyok, köszönöm szépen. But when he drew his sword, he became a whole different person. The way Igen? he handled his blade, it was like flowing water, mesmerizing to watch. Domon's disciple is no pushover, but he was absolutely no match for Shingo.
Is Shingo really that strong? Yep, he seemed pretty euphoric Szóval after winning the duel. too. három ember három He különböző celebrated dolgot very mond, vocally, saying elvileg something like, "What a duel. nagyon ügyes I egy haven't felt this good harcos, in a long time." és szerinte elég keményen nyerte a csatát, a párbajt. Yep, he seemed pretty euphoric after winning. Szóval ténylegesen megváltozott a győzelem után, euforikus állapotban került, mondjuk egy ilyen győzelem után én is euforikus állapotba kerülnék, valószínűleg néhány liter alkoholtól. Celebrating very vocally, saying something like, "What a duel! I haven't felt this good in a long time." Mi folyik itt? Éppen valami összeesküvés. Any other details to share? We've heard that Shingo has been behaving rather out of character since the... I'd definitely say that he has more energy than he used to. In the past, he never used to do much except lie around sunbathing all day. Ó, szóval az biztos, igaz, hogy nem edzett, de biztos, de úgy néz ki, hogy nyert. Village head. In the space of one afternoon, he did what most people couldn't finish in 3 days. Not only that, but he managed to fell a lavender melon tree with just one kick. Mi a fasz? Valami nem stimmel ezzel a karddal, amivel harcol. Quite impressive. Mint hogyha valamiért a kard nyerte volna meg helyette ezt a párbajt. Nem viseltem Yae-ra, de viszont a többiek viseltek Yae-ra, azt pedig meg lehet nézni YouTube-on a Yae Wish nevű videóban, amire valaki írta, hogy köszönjük szépen, és olyan aranyos volt, nem tudom ki írta azt a kommentet, de ez mindenki. The village had brought out some tofu for him and he just flipped out. Mi van? Visszautasította a tofut? What is that stuff? Keep that away from me. Then ran off. Lady Guji, esteemed exorcists. Fine, I found my brother. He's at the waterfall, and I've got the salt you asked for too. Come on, let's go. Na, akkor a vízesésnél van, és oda is kell mennünk. Delicious details. I suppose we'd better be going now that he's been found. Let's go, nézzük meg, mi is történik akkor a vízesésnél. Ahogy Yae Miko mondta, derítsük ki. Mi is folyik itt igazából. Egy nagyon fasz a leugrós játékot fogok most játszani, szóval leszaladok egy kibaszott hegyoldalon. Most úgy lenne is kedvem, hogy... Na már kölyök, bazd meg, azt a székbe mozogtam egy fél centit. Jaj, elkönnyeztem, Jézus, segítség! Thor megjön Asgardba, püm! Ez a Thor, Asgard! Ez kurva jó! Na, ott a tesó! This is Yohei's brother. Wow. He's meditating while sitting in a wood. Itt amúgy nem egy Bronin szokott állni. Nekem most nincs garantáltam, szóval ha kijön a Yae Bannerről Mona Diluc, Chichi, Jean, Catching, akkor Raidenre garantált, de ez egy jó hozzáállás. Nekem nagyon kevés is kell ahhoz, hogy 5 csillagost kapjak, és számomra garantált Kokomi kell legyen, bár nem az, így Kokomira fogok majd viselni legközelebb, és nekem az lesz a legnagyobb hype-om, hogy Kokomi Wish, Kokomi Wish, Kokomi. Szerintem a kard szellemével beszél, because that will be a fucking anime moment. Can you feel it? Can you feel Úgy néz ki, mint aki mindjárt démonná változik, és egyszer csak ilyen... Found your own school. Ha! So shallow. How can a manly man aspire something so lame? Please, spare me. Spare me. I can't feel the manliness. I can't even feel. I can't take any more. I'm gonna. Yohei, save. Did you hear that? Okay. All the nonsense aside, he's going for help. Mi a fasz? Who goes there? He stood up, and now he's coming this way. No, No. don't Fight. come any closer. Help! What do we do? Miko, think of something! Oh, poor thing. Bírom ezt a... leszarom. Szegény dolog. Yohei, your brother's life is hanging in the balance, and he's using his final breaths to call on you for help. Whatever shall we do? Well, The way it looks to me is that Shingo feels terribly resentful to you about something.
Would you mind telling me what that's all about? I don't know. Na, szóval mi az I igazság? don't know. Ez a nő túl girlboss. But surely you should have more insight than anyone else into how your brother came to be this way. Na, gyere, meséld el. I suggest you think very carefully before you open your mouth again. This is a life or death situation. Na, gyerünk, mondd ki. Your brother is your closest relative. You must have noticed straight away when he started acting out of character. And yet, Szóval ő a felelős ezért az egészért. before it occurs to you to come and seek help from me. You really expect me not to notice the gaping holes in your story? But I... Wow, és észrevette az óriási It's fine by me if you don't want to. hiányokat a történetben. After Shingo dies, you'll be next. Oh. It's futile trying to escape. Anywhere in the world you run to, it will be right behind your back. After all, you did summon it together. Micsoda? Mi a... Oké, szóval megidéztek valamit, és attól lett ilyen erős a csávó. Igen. Szóval wish-eltek egyet. Használtak egy cursed wish módszert. Made a wish? Yes, that's it. The one that's all the rage right now. You just have to recite an incantation at midnight and your wish will be granted. Just like the book described, we drew the magic symbol, stepped inside it barefoot at midnight, said the incantation, and lo and behold, spheres of light appeared all around us. After my brother wished to become a swordmaster, Szóval akkor tényleg működik a wish téma. Amazing sword skills. But his whole personality changed too. Why didn't you seek help right away? Na, miért nem kértél segítséget? Ja, most komolyan az volt a legfontosabb, hogy a kard skillje megmaradjon. Aha. Igazából amúgy helyre akarnak jönni a srácok pénzügyileg, meg mindennel. Well, because with the way he's acting now, I was worried that rumors might start spreading that he's gotten involved in the occult arts or something, and then no one would want to sign up as his disciple. So I was thinking that maybe Lady Gucci might have a way to get my brother back to normal, but let him keep his sword skills? My, look at you with your ingenious schemes. Stop deluding yourself. Hogy beszól neki, Geci? Hogy beszól neki? Spirit that has possessed him. You're right. We were wrong to do what we did. We had this coming. All right. Okay. Your turn now, my little friend. Toss the salt and then draw your sword. Fight? That was show! Ez kurva jó. Ó, és elő is jött a kis szamuráj szellem. See that? That's what you summoned. And look, now that Shingo's Shingo's. it's coming straight for you. Save me! Miko, he fainted. Na, We do nothing. Mikóval akarok But you harcolni. won. Just a quick fight and this will all be over. Gyerünk, Mikó! Leave it to me. Hello, Swordmaster. He's coming. Be careful. Na, gyerünk, fight! Mondd azt, hogy Mikóval harcoltok? Nem. De, szellem, vagy megfajtsz? Absorption test. Na, kapja ezt Swordmasterkém. Oh! Jó, alig 11 ezret sebeztél. Nem vagy erős. Se egy köcsög. Ugyan egyik se vagy. Gyerünk. Megint nem akar ütni a szukrószom. 14k? 18k? De hogy ugrottam bele, az egy 10 pontos kérdés marad. Ennyi, elintéztük. Ennyi, easy. Kurva menő ez a maszk. Mint actually az arca lenne.
In a long, long time. Long time. Oké, ennyi. Megszabadult, megnyertük a spiritet. Show! Show! Nagyon jó. Disappeared. But he looked pretty content at the end there. Ilyen, megidéztük egy szellemet. Yeah, megszállt a testem. Jön a random ember a random világból. I have salt. Win, eltűnt. Jó fasz. És ha beugrasz a sós tengerbe, akkor mi történik? Akkor is kiugrik belőled a szellem, hogy... We can talk about it later. Na, beszéljük meg akkor később. What am I doing here? Shingo, are you alright? Hogy felugrott? Eddig még aludtál. Yohei, De mert csak be volt szarva, azt eljátszotta. I dreamed that I wasn't a useless loser with a sword anymore. I even beat one of Dolmon's disciples. I thought we could finally open a dojo of our own now. But then I realized I couldn't control my own body. And there was this voice in my ear talking to me constantly. I was Jézus. terrified and I wanted to take control of my Elmesél body nekünk, back. hogy volt megszállva amúgy. And the voice... Shingo, we shouldn't have made that wish. We summoned the spirit, and it possessed you. Yes. Ez a sztori. And had we not Egyelőre come to your igen. rescue, your life Egyelőre would ez a have been sztori. over before too much longer. Then the spirit would have haunted your brother until he died of fatigue Ja. too. Szegénynek nem jött össze. Thank you, Lady Gucci. And thank you for assistance. Exorcism Mastered. All right, take Szóval it próbáltam easy ugyanúgy now. elcsacsogni, mint ő. He's very weak right now, having been possessed for quite a few days. He will Okay. experience a high fever, but it won't be fatal. Remember, this is the This is price you At pay. this point, I would normally lecture you on the dire consequences of using occult methods to obtain power that does not belong to you. Okkult metódusokat használtak, hogy erőt szerezzenek maguknak. Wow! És hogy most már látják-e a képet az egészről? Szerintem ez egy elég kemény lecke I volt. won't do it ever again. Thank you, Lady Gucci. Thank you. Viszont amúgy még nincs vége a történetnek, hiszen nem tudtuk kipróbálni Yae Mikót. Ó. Azt hiszem a nyakam pedig úgy döntött, hogy hirtelen el akar törni. Would they have lost their lives if we hadn't gotten involved? And if so, why the heck were you so reluctant to help him? They would have been fine. I had to scare them a little though. Otherwise, I Ja, bet hogy those tök jól el lettek lazy volna. rascals would have learned their lesson. So, Ó, what was it? most Móresre tanította őket, csak hogy lehessen tudni. Most kezdődik a vicces rész. Biztos. I'm sure you can figure out what kind of spirit had possessed him, can't you? Master of the sword, lots of strength and passion, but doesn't like tofu. Paimon's got it. It was... Oni. Na! Ez a nő! Lanafli nagyon szeretem, hogy annyit írsz, ez a nő! Ez a nő! Az a nő! Mindjárt írott, hogy tönkre tesz. As a matter of fact, it actually seemed like it was trying to train Shingo to become bolder. Hogy vastagabb legyen! But it seems like it had the opposite effect. Tossing salt caused it to temporarily leave Shingo's body. Then you exhausted its strength by fighting it, so even if we'd done nothing at all, Shingo would have eventually become too weak for his body to host the spirit, and it would have left of its own accord. Of course, it would have been more stressful for Shingo and Yohei that way. Still, the experience may ultimately have been more effective than me scaring them into submission with a little exaggeration. Mondjuk ebben igaza van, hogy elég keményen, ez a tapasztalat elég keményen rajtuk hagyta azt a lehetőséget, hogy ezek után nem fognak ilyen technikákhoz nyúlni. The main thing is that nobody got hurt. All right. Amúgy igen, senki nem sérült meg. Everything here. Come on. Bevrappeltük az egészet. Egy wrap jól esne. Vannak egy wrappet? Come on, off we go! Miko, you say everything's wrapped up, but are you sure about that? Mi az, hogy mi Paimon, mi I van? mean you disagree. The book. First-hand guide to summoning spirits. You mean that they got the incantation from that book? Yes, no, the... Actually, that book's the whole reason we came looking for you at the shrine today. Ó, igen, hogy Incantations seem meséljük csak erről a könyvről. Human beings don't have powers like us yokai. It's quite understandable for them to be interested in incantations to summon the supernatural. That's not the point. The
problem is that the incantations in the book are actually capable of summoning spirits and stuff, and loads of people are trying it. Even then, humans only have so much strength. Even if they do successfully summon a spirit with the incantation, it won't stay with them for very long. I really wouldn't fret about it. But who wrote this book, and why? Don't we think there might be a bigger safety risk here? Nice. Szóval a történet jelenleg azon a ponton áll, hogy nem tudják, hogy szeretnék megtudni, ki írta ezt a könyvet, és hogy bármilyen ember képes lehívni magának egy szellemet? De csak így. What do you think, traveler? Én azt gondolom, hogy egy kicsit megrémít. Yae and Shingo may have been fine in the end, but things got pretty scary when Shingo was possessed. Egy másodpercet kérek, skacok, közben fontos dolgokat intézgetek itt a háttérben, a legfontosabbakat. Na, Yae és Shingo jól lesznek a végére, valószínűleg. És a dolgok pedig elég ijesztően alakulnak, ahogy Shingo proceeds, ez nem tudom pontosan mit jelent, de hát a szövegkörnyezetben lehet jobban hangzatolni. I finally found you. Na, és megérkezett a srác, aki szeretné kiadni a saját remek művét és könyvét, és hát akkor meg szereti tenni ugyanazt a vist, amit már az előbb I'm here to elbasztak. report on Yae Publishing House's sales for the last month. All the numbers are here. Please take a look. Let me see. What we are... We're losing market share? Micsoda? Overall bestseller, readers' favorite, and trending ranking. We're being beaten in all categories. One book is topping the charts. It's called A First-Hand Guide to Summoning Spirits. Both of you, Wow. out here now. Most már az egész tudsz fontos lett, mert hogy üzletileg Yae Miko boltja nem pörög. Ez vicces. Ez nagyon vicces, kacok. Really scary look on your face right now. Mi ez a rettenetesen ijesztő arc, amit most vágsz? Things just got serious. A first-hand guide to summoning spirits is an all-round hit, summarily beating the novels of the Yae Publishing House by every analysis. Aha, definitely Just serious. what is that supposed to mean? I worked extremely hard to promote our latest featured work, and now a rival book comes out of Hát de nowhere Miko-chan. with thunder. If this isn't the very definition of intolerable, I don't know what is. Egy pillanatra elmambultam, szóval el kell olvassam az egészet. Ez akkor mit is jelentene? Én nagyon extremely hard dolgozott, értitek? El akarom mondani. Yae Miko nagyon komolyan vette a munkát, és rettenetesen sokat dolgozott azon, hogy az elmúlt időben a rivális könyvekkel szemben komolyan felzárkózzon, nem az volna írva, de viszont most már én találom ki. If this isn't the very definition of intolerable, ez, hogyha nem a definíciója az intoleranciának, akkor nem tudom, hogy mi az. I have to come up with a counterplan, and you are going to help me. Szóval van egy ötlete, és mi is segíteni fogunk benne neki. How is this our problem all of a sudden? Ami Yae Miko problémája, az a mi problémánk is, meghajolunk előtte, skacok. Come on, please. Who wrote this book and why? Don't we think there might be a bigger safety risk here? Imádom, figyelj, én már várom a kommentet, hogy ez a nő. Szóval, Paimon, hogy kell meggyőzni? Hogy kell meggyőzni? Írta a könyvet, ő nem egy veszélyforrás? Nem egy nagyobb veszélyforrás itten? Am I to take it that the safety of the people of Inazuma isn't so important in your eyes after all? Ez a kiforgatás, kacok. Ha hallottatok már kiforgatást, ez az. Szóval akkor már Inazuma népe nem is olyan fontos a szemedben? Ezek után?
Again, you technically have a point, but this feels all wrong. Szegény bajban rosszul érzi magát, és kiforgatták a Nothing's szavait. wrong, okay? Come on. I'm going to head back and make some preparations. Meet Oké? me outside the Háborúba publishing megyünk? house. A könyvkiadók ellen. Lenefli, igen, ez a nő. Ez a nő. Ez nagyon jó. Imádom. Menjünk a preparationhöz. Nem tudom, számomra ez a quest rohadt vicces, lehet csak én fadolom így szét, de nagyon élvezem. Nagyon. Áú, a hátam, jaj. Haldokló csontjaim. Tényleg még a hétvégi dolgokról mesélek egyet, skacok. A kedvenc hétvégi programom az volt, hogy természetesen mi a nem jó ország határához döntöttük a nyaralást, így elég kényelmetlen volt az utazás, de a best dolog az volt, hogy kinézel és így havazik, visszanézzel, az meg itt megesik, várjál már, ez a két ablak volt. És jobb oldalt havazott, a bal oldalt esett, és így néztem, hogy jaj, bazd meg, bejek a medencébe. Alright, Miko, itt vagyunk. So, what's your plan of action to deal with this rival book? Szóval mi a terv, hogy a rivális könyvkiadóval vagy könyvvel harcoljunk? Sőt, ez a nő kifejezés azonnal, figyeljétek! I'll give you a hint. It's to do with the Yae Publishing House. Okay. Oh, Paimon knows. Combine the reputation of the Yae Publishing House. Kikapcsolt a fejhallgató! with No! Yae and tell Oh my everyone god, that the no! implications in Oh my their fucking god, no! Hol a töltő? No! No! Eltettem a kábelt! No! Oh my fucking goodness! Hol van? No! És még hova tettem a kábelt? Kacak. Ez a kábel. Ez itt, látjátok? Ez itt a Corsair Void Elite Pro Ultimate Modern Fucker fejhallgatónak a töltője, ami egy remek találmány. Ezt én tettem rá. És ez a remek, csodálatos töltő csak hogy biztosítsa számomra a lehetőséget, hogy természetesen megfigyeljem szaporodását és vándorlását a természetben ennek a kábelnek. A kezemben volt, miközben kerestem, hogy hol van. Powering on. Charging battery. Mic on. Mic off. Mic on. Mic off. Működik! Na, végre! Eddig tátogtam. Szóval, nem megy a szájról olvasás. Ó, hát köszönöm. Na, szóval, Paimon tudja. Na, jó, akkor Gucci and tell everyone that
Mondjuk el mindenkinek, hogy ez a könyv veszélyes. Oh, wow. Your first guess and you got it Mitsuki arcot vág, de aranyos. Persze szeretnék donétálni. Minden vágyam, hogy is pénzt adjak mindennek. wrong. Én úgy látom, pár szép szó elhangzott. Pár szép szó. Nem is tudom, mire gondolsz. Wait, seriously, that A wasn't... first-hand guide to summoning spirits is the hottest light novel right now. If we did as you suggested, we would effectively be advertising to everyone that the incantations are real. Ha? In bending over backwards trying to warn everyone about the Tudtam! dangers, Mit all we will tudtál? accomplish is to create more curious readers ready to try them out. Ha? So sales for the book would only increase further. Okay, yeah, that would be pretty catastrophic. Milyen katasztrófikus. Egyetértek, Pajmon. Confiscate all the copies. Na, szerintem az nem egy jó ötlet, hogyha elvennénk az összeset. Leaving aside the issue of the enormous manpower and resources such an operation would require, going to such lengths over a light novel would be extremely disruptive to the lives of inhumans. That means there's nothing we can do. Hát, hogy tényleg kb. Semmit nem tudunk csinálni, I'm Pajmonkám. thinking. I've read a first-hand guide to summoning spirits. It has many other good qualities besides. Hogy the azt fogja mondani, hogy incantations alone. wrong. Ja, hogy azt tudtad, értem. Contains many ancient Köszönöm, hogy így leírtad. or tales of the supernatural, and is written in a very engaging way. That is why the book has become so popular. Hogy ilyen eladható módon van, skacok, megírva. Könnyen bevető. I think we're Hey! going to have a difficult Mizu! time trying to rein in its popularity while it's Majd the only mesélek book szerintem that's privátban market. róla, mert úgy viccesebb lesz. Aha. Okay, wait, so you mean... How do you get rid of the next big thing? You replace it with the next. So what we're going to do is create Inazuma's newest hit novel. Könyvet írunk. Ez az. Smash our Könyvírós rival time. sales numbers and win our readers back. That is how Yae Miko wages war. Incidentally, De amikor nem most háborúz, kérlek, pont nem most. Influence of a first-hand guide to summoning spirits. Wait, Miko. So you want us to write a novel? I can't really do that. Well, becoming an accomplished novelist certainly isn't an overnight process. Hát én ebben nem vagyok biztos, hogy ez működni fog, de figyelj, szerintem megpróbáljuk. Írhatunk egy novellát. Easy, easy. Szerintem meg tudjuk csinálni. Nem fogjuk tudni. Anyway, there is a writer submission event going on at the moment. Start by talking to readers and finding out what they're into. When you have an idea of what the current trends are, come back and see Okay. me. I'll Rendben. be at Uyu Restaurant. Uyu Restaurant. I Uyu. will assemble a team, and we can work while we eat. Na, rád össze, hogy mit összerakja nekünk, amit kajáljunk, mi addig meg kéne oldanunk, nekünk addig meg kellene oldanunk ezt a light novel problémát, de hát akkor beszélgessünk. Illusztráció. Szükség van illusztrációra, aminek kulcsfontosságú dolgokban kell benne lenniük. Ha? Szóval el tudja rontani az illusztráció a tökéletes könyvünket. Hát mondjuk elég kevés ember vásárol meg olyan könyvet, aminek szar a borítója. Hogyha nem egy egyszínű borító természetesen. Az a legjobb könyvborító a világon. I'd agree with that. Too bad most of the top artists have jam-packed schedules, so it's extremely difficult to commission them. The illustrations in a first-hand guide to summoning spirits. Fú, skac, megmutatom a kedvenc könyvborítómat. Egy pillanat, hogyha már szóba került az illusztráció, akkor meg kell mutatnom, skac, a kedvenc könyvborítómat, tehát természetesen, hogy nálam van a könyv, és lehetőségem is van arra, hogy számotokra ezt megmutassam. Így, az pedig... Várjátok, nem találom a könyvet. Az pedig ez! Ez, skacok, a kedvenc könyvborítóm, ez itt az Asuka. Ez egy
eddig elfogadott Star Wars könyv volt, viszont most már egy legendákba tartozó Star Wars könyv, viszont ennek van a legmenőbb könyvborítója az összes közül, és én nagyon-nagyon szeretem. És hogyha már úgyis a könyvillusztrációról volt szó, akkor úgy gondoltam, hogy megmutatom nektek, közben arra úgy, hogy vissza kell pakolnom még 10 könyvet, amit levettem előle. Így lassan halad a procedúra. Na viszont, haladjunk akkor tovább a történettel. Most a Reader mesterrel beszélek. Igen? Na, oké, nem érdekel, hogy hogyan épített fel a karakterartodat. Eleget tanultunk irodalom órán. Igen? Mi idejövünk és megírjuk a best light novel ever. Senki ilyet nem írt még. Ilyet nem. Olyan hősalkotást csinálunk, hogy... Szerintem még Elon Musk se tudna lenni ekkora hős, hogyha megváltaná Hili csörlöket. De majd megmutatjuk, figyeljétek. Nekem úgy szerintem vele kellett volna beszélnem inkább, hogy ezt elolvassam. I'm mainly into big, ambitious fantasy works with an original core concept and good storytelling. These days, though, everyone seems to be imitating each other. Most of the time, ennél nagyobb fantasy kell, mint az a csodálatos háttér, amit ti is láttok itt a fejem felett. Rohadt szép fák, lebegnek a kövek. Milyen ennél nagyobb fantasy kell? Valaki ezt mondja már el nekem. worth mentioning is a first-hand guide to summoning spirits. Not only is it a good story, but the descriptions are really true to life. So much so that I'm almost wondering if maybe the author really has met all those yokai before. Megvesztek ezek a lukalva, hogyha ezt a könyvet olvassák még egy kicsit. Hátulról egyenesen tokáig dolgozunk. Jó, menjünk fel kajálni. De valami badass Inazumai karakterek kellene, már sétálgatunk itt Inazumában. Írunk egy tipikus Wattpadre való cuccot. Szerintem annál jobbat kéne egy ilyen Szent Joannagini szintű dolgot. Na, hazai pályán, hazai karakterrel mozgunk. Van menő. Szép ez a karakter. Annyira imádom Kujo szerecskacok, annyira imádom. Kedvenc szemszínem. Gyerünk. És restaurant. There you are. Na. Let me introduce the team. Velük beszélgettünk, vagyis és innen a nőci kívül mindenkivel beszélgettünk már. Természetesen is találkoztunk már velük. Ó, ő egy editor. Junkichi's working through a creative lull at the moment, but all his past works have been very popular with young people. He's developed a distinct a fiatalok múzsája. Satomi is Yae Publishing House's ace in the hole. Her specialty is that she can write all kinds of completely different stories and all under different pen names. As for what those names are, well, that's a trade. Szarolyan szép. Egyetértek, Amadea? Hát erőzetten egyetértek. First-hand guide to summoning spirits off its perch. So, feeling better about my plan now? It definitely makes sense. Na nézzük meg akkor a trükköt. Tell me what you found out about readers' preferences. Oké, elmesélünk Mikónak mindent. An original core concept, a fast pace, quality illustrations, and lots of action. This is a formula that will guarantee good sales numbers. More importantly than that, üzletelünk, hallod? even though it's a work of fiction, we have to deliver a sense of realism. Már ennél csak az lenne durvább, hogyha Kokomival falüzletet indítanánk. Én azon akarnék ki a legjobban, hogy lazacok! Két jön! Lazac! Valakinek lazac! És már látom a mémet, ahogy a fiskardot lóbálja valaki, aztán ahogy az egyik Hillicher lóbálja Kokomit a farkánál fog, vagy halad, két jön!
az SJG tényleg jó, de a Mosang könyveket jobban bírom. Ja, hogy Szent Johanna Gimi és a Mosang könyvek. Én a Szent Johanna Gimi könyveket amúgy nem olvastam, és a Mosang könyveket nem ismerem, viszont azokra azt hiszem kíváncsi lettem. Én nagyon szeretem a skandináv jellegű könyveket, amik a történelmi hülyen magyaráznak, például Soris Turnusonnak a történelmi könyve az egy kedvenc ilyenem, meg alapvetően képregény fan vagyok. Na viszont folytassuk tovább a történetet. We know we need an original core concept, but how do we come up with one? Nem tudom, hogy jövünk elő egyel. Before you can answer that question, you have to understand your target audience. Most meg kell értenünk. First-hand guide to summoning spirits, for example. Én megértettem, hogy rohadtul egész nap tanultam marketinget és hasonlókat, de miért van üzleti jog és politika és marketing a Genshinben is? Egész nap egyetemen ezt tolják beléd, hogyan működnek a bankok, a banki rendszerek, hogyan működik a politikai világ, a befolyása a gazdaságra és a gazdasági dolgok, majd utána a marketingen a célközönségről és az influencing témájáról folyamatosan beszélgetek, majd leülsz este 8 óra egyetem után pihenni, 2-3 óra streamelést, amíg a nézőkkel és a kedves barátaiddal játszasz, beszélgetsz, és a kedvenc játékoddal játszasz, majd egyszer csak hirtelen kiderül, hogy meg kell értenem a célközönségem, hogy kiknek írok könyvet, hogy utána jó bevételt hozzak. Hol egy kibaszott pisztolyba, az meg lelövöm magam. Genshin, kilőtted a határt. As a traveler, there must be a great many things you know that are complete unknowns to the people of Inazuma. What is commonplace to you may be fresh and original to them. Oh, right! Milyen kicsi kezed. Húának tűnik. Okay. But that would make it a completely different genre than a first-hand guide to summoning spirits. Is that gonna be a problem? Nem, szerintem nem egy probléma, egy teljesen más dolgot kicsinálunk. Nem lőlek le téged is. All you have to do is provide some interesting ideas based on your travel experiences. As long as the core content is interesting, my expert team here will be able to flesh out the details. Yeah. Alright, let's start with chapter 1 then. Oh, what you're thinking about? The Workshy Bard, the Dragon, and the Grand Adventure. Reencountered another world encounters with airborne emergency rations. Nem, the Dragon and the Grand Adventure. A sárkány. És az óriási, vagy nem magyarul valami hangzatosabbat kéne adni. A sárkány. A lenyűgöző kaland. This sounds like a great one. Amúgy Avade az egy nagyon jó dolog, hogyha szeretted. Yes! Na, akkor a sárkány történetét megalkotjuk most, itt az imó fejemmel. Na jó, olvassuk a könyvet! But then, the dragon suddenly turns into a beautiful young woman. Átváltozik egy fiatal nővé a sárkány, mi van? A better future. The love story between human and dragon begins today? Well, that was an unexpected development. That's so cute! That's so cute már! Nézzétek! De aranyos! Na várjatok, ezt kiszkülsatolom! Ez az új profilképem, skacok! Ezt itt be is küldöm, be is állítjuk profilképnek. Ez az új profilképem. Ez mennyire cuki már? Nem tudom, hogy mennyire fogom lelőni a nevem, meg ilyenek. Stream mode enabled. My account, stream mode enabled. Okay.
Jó, oké. Amíg a stream mód megy, addig nem tudom a pillanat ki disable-eltem a stream módot. Mert edit... mindent láttatok volna. Konkrétan mindent. Még alakcímemet is. Hogy ennyire mindent. Imádom ezt a fejet. Jézus, that's okay. Beküldjük valami Genshin szobában Discordon. Pillanat, ez jó lesz. Ctrl-V. Így, jó, oké. Le kell töltsem az image-et, töltsed le fel az image-et, le van. Ó, nem akarom replace-elni, legyen a neve... Zongora. És ez lett a neve. Jó, és most beállítjuk profilképnek, szóval Discordon, és ha valaki be akar jelölni, akkor keresse ezt a cuter képet. De jó, valami nem létező elnevezést adott a képnek, ezért nem lehet látni. Olyan aranyos. Rename asd.png és így hopp, megjelent a kép. Hopp, megjelent a kép. Hopp, megjelent a kép. Jó, be van állítva. Remek, save changes. Na, most már kíséreltük Discordon a profilképet, bocsánat, csak hogy ezt is stream közben a sztori közepén kellett, de muszáj volt. The Grand Adventure is just the protagonist name. But that's so misleading. Félrevezetés, szükséges. I'd give that a 9. The story certainly goes in an unorthodox direction, and the dragon girl sounds destined to be a hit character. Approved. What the heck? Bajban milyen kis ideges lett. You're not only drawing on your own experiences, but it seems you're filtering them through the lens of the kinds of light novels you've read in the past. Hogy amúgy ő tudja, hogy ez a... Hogy tudja, hogy ez a monster tapasztalatok alapján készült. It's so interesting. Yeah, we think it works. I tend to overcomplicate the core concept if I'm not careful, so this deals with that problem. Huh? That's good. That's good. Okay, we're done with chapter 1. Let's move on to chapter 2. Okay. Chapter 2. Won't that do for now? Readers will devour your content a lot more quickly than you'd think. If we don't keep delivering the goods now we've caught their attention, all our hard work... Hurry, chapter 2, let's go. Can't you see? That's... is waiting? Okay. What's wrong with you? You don't look so good. My mind gonna blank. I can't think of any more stories. What a pity. Miko sokat tud többet, mint kéne, az biztos. Bár, ha sokat tud, ez nem jelentett rosszat. Before it came to what? What's happened? The bane of our existence. Writer's block. It's your arch nemesis for life. Appearing without warning and inflicting a pain worse than death upon the rival. They sell their souls just to get their muse back. Sounds awful! Megadjuk a lelkünket, én eladom Pajmont. Én chillbe eladnám Pajmont. Get me a plate of fried tofu, and get some kushikatsu for these two. Just the basic kind will do. Oké. Menjünk. Nem tudom, hova fog, nem tudom, mi fog történni, és hova kell menjünk, de megyünk. Oh, wait a minute. Miko, we'll be getting paid for all the hard work we're doing, right? Fizetve? Of course. Everyone that takes part in the creative process. All right, cool. Then let's press on, shall we? Don't give up now, for the sake of our paycheck. Paycheck. Seeking of Mora. Ooh, does this mean your inspirations come back? Rock and roll, girl. Azaz. Rock and roll. És akkor táncolok. More student pubs than you can shake a stick at. And as the new kid on the block, the protagonist is the one they're all fighting over. There's the culinary club, the architecture club, the funerary club, even the coconut milk research club. Coconut milk research club. Rock and roll club. Ooh. On their youthful dreams, 4 newcomers to the academy form a rock and roll band that really begins to take off. That's it. 9.5. Ez nagyon jó. Tale of youth and friendship.
It never gets old. Ez mennyi utalást tartalmazott, mert mennyire király. She really has rock and roll coursing through her veins. I can almost feel the Könnyű tejét kutató club. her soul. Approved. Senior club. Rock and roll. Well, now Satomi can get started on that. Leave it to me, Lady Yae. Oké, és akkor a harmadik, amit Inazumáról fogunk elmesélni. Alig várom, alig várom. Inazuma in the third chapter, shall we? Ez I can az. help with this one. We can use the Vision Hunt decree or your experience in the Resistance. Any ideas? Stop this. Come on, let's get rid of this Vision Hunt decree. Farewell, literature Hunt decree. Starting the Resistance soldier. Ez lesz az. Ha benne van teppely, elkezdek sírni. The protagonist joins the Resistance, starting out as an ordinary rank-and-file soldier. Find out how the protagonist goes on to make great contributions to the war effort, become best friends with the Resistance General, and get to know the Guji of the Grand Narukami Shrine, working together with everyone to finally secure a grand victory for the Resistance. The Resistance. Surprisingly normal. I think it's rather good. A lot of people still like the classic hero's journey. From ordinary soldier to great leader, a fresh take on a timeless classic. One thing, though. We'll need to rewrite the part about me giving you the omamori. Let's change it to... The mysterious Lady Kitsune teaches the protagonist a spell that can make their wishes come true. The protagonist uses this spell to defeat the Raiden Shogun in battle. That should be the trick. Aha. So we're really going head Szerintem el akarja rejteni, mert szégyeli, hogy ideadta. I suppose so. Once they're done writing the manuscript, I'll write the passage where the protagonist recites the incantation myself. Are we done then? Do you really think this will be able to beat a first-hand guide to summoning spirits? Easy. 3 könyvben easy-be megverik őket. I will contact an artist to make some illustrations. I'm positive they will be at least as good as those in A First-Hand Guide to Summoning Spirits. We'll also need an endorsement on a paper band around the book. I can get the wonderful Ms. Hina to write that. She runs a regular Q&A column in That's Life magazine. The people of Inazuma absolutely adore her. You're free to take a break while the creative team is doing their work, but please go by the Yae Publishing House at some point to commission Ms. Hina for that recommendation. One is over like... complete. Let's meet at the writer's submission event. Oké, szóval érkezik az event. Hújha! Oké, kimenni. Ja, itt. Jó. Az ajtó előtt szaladgáltam jobbra-balra, előre-hátra, kb. Körbe-körbe, hogy kimenjek, és nem jött össze. Egy másodperc kacok, közben valami értesítést kaptam, és szeretném megnézni. Oké. Oké, semmi érdekeset nem kaptam, skacok, viszont muszáj volt megnéznem, mert fontosnak éreztem. Na menjünk az eventre. Kíváncsiak, hogy Kujo-szára vagy Raiden Shogun megjelenik-e személyesen a küldetés során. Vagy csak Yae Mikót fogjuk... De várjátok már, Yae Mikót ki se próbáljuk akkor? Mert nem lesz meg rá lehetőség. Ugye egyelőre úgy nézett ki, hogy minden karaktert ki lehet próbálni a saját story missionjében, de tulajdonképpen nem igazán van harc. Szegény Goru. Miért szegény Goru? Hina doesn't usually do endorsements, but since it's Lady Guji that's asking, okay. With Hina getting so popular lately, a lot of people have come to us hoping to do a collaboration, but Hina's not interested in any of it. She still prefers to focus all her efforts on replying to readers' letters, and turns down every promotional opportunity she can. Mert Goru miss Hina. Maybe that's why her fans like her so much. I'm getting off topic here. Anyway, if we can get that endorsement from Miss Hina, we'll definitely get an exposure plot boost at the beginning. twist. Ez volt azt a plot twist. May your light novel sell well and set a new record for the Yae Publishing House. We'll do our best.
No. Hiszem le lett spoilerezve előre, de mindjárt úgyis kiderül. It's okay, it's okay. Are you sure you'd like to submit this entry? Let me see. The Miraculous Adventures of the What a Okay. strange pen name. Definitely your doing. Having been around you so much recently, Paimon's slowly starting to understand your... What do you mean, Uh-huh. strange? It took a lot of work by a lot of different people to get this thing finished. Don't you think it's very good? descriptive pen name? Szerintem egy nagyon jó pen name. Trial sales and pilot locations throughout Inazuma. I'll announce the sales numbers in 3 days. Uh-oh. Paimon's getting a little nervous now. Do you really think this is gonna work? We had a top-notch That's team. right. Be confident Az in your info work. a Goru Hangout Exactly how questben a van light benne novel amúgy. should be. Köszi Amadea, azt még nem csináltam meg. Így azt hittem, hogy ennek a questnek a folytatása. De akkor ez így nagyon vicces. Hogyha igazából ő az. Thank you all for your submission. I wish you the very best of luck. Weeha! Wait for 3 days. Oké. Ismételten egy barátjelölés. Ó, hát ezt is el kell fogadnunk. Na, ki volt fent nagyon-nagyon régóta? Vagy ki az, akit nem ismerek és ki szeretnék tenni? Például Ocelot Dan mondta, hogy amúgy ő nem játszik ezen a szerveren olyan sokat. Shoot, nem tesszük ki Yukit, Kis Titánt kitesszük, mert szerintem vele rég nem beszéltünk. Hogyha vissza szeretné jönni, visszajöhet majd. És elfogadtam a friend request-et. Most pedig akkor tekerünk az időben 3 napot, figyeljtek. 1, 2 tudok egyszerre, oké. Okay. Day after tomorrow. 3 napot még amúgy soha nem kellett semmiben előre tekerni a gamebe, ez tök fura. Az a hülye kattogásom, hogy abban maradhatna, mert az agyam is kezd kattogni. Oké, ez 2 nap volt. Akkor már valahol pirkadatkor legyünk, mert holnap után. Tomorrow 6:46, ez így tetszik. Akkor már szerintem minden Azumában az élet úgy ébredezik, és minden már kezd aranyossá válni. És kivártuk a 3 napot. Jobb lenne, mint hogyha a játékban 3 napig így kéne szergelni. Hello, the mysterious way, I'm here. And you are nobody. Na, eltelt 3 csodálatos nap. Cinematic time. You've all finally made it. Yes! Autózzuk le Good szerintem. news, everyone. I Megcsináltuk. just received word that your light novel is flying off the shelves. Woo! Multiple sales locations are asking when we'll be Eladtuk printing more a copies. rohadt nagy mennyiségben a light novelünket. This level of success is an amazing accomplishment for a new work. Bárcsak ilyen könnyű lenne a valóságban is. Of what you've sold. I have free copies for each of you here. Please take them. The payment will follow shortly, and I'll notify you to come and collect it when the time comes. This is all great, The but... whole reason why we made this light novel was to combat the influence of a first-hand guide to summoning spirits. We sold a lot of copies. Na, megdöntöttük az influence-t. I feel like we accomplished our goal. How do we know whether it worked? Oh, Now don't good. worry. The change is already underway. Hogy? Listen to what the people around us are talking about. The conversation has already moved on, hasn't it? Hey guys, have you heard about this latest Kaidan thing doing the rounds? You just need to recite the incantation from A First-Hand Guide to Summoning Spirits at Midnight, and your wish will come true! Oh, that? That's a throwback. That's old news, man. No one's talking about that anymore. The Secret Spells of Lady Kitsune is the new hit thing. I've already memorized all the incantations. The Secret Spells of Lady Kitsune? What's that? You haven't read it yet? Okay,
So supposedly, if you recite the spell in there, tetszik, hogy az emberek ejtetik velünk, hogy wow, mennyire menő az új könyv. all the other powerful yokai, they can make any of your wishes come true. I heard that the incantations in a first-hand guide to summoning spirits have weird side effects. This one guy wished for a load of mora and got it, but then one night it all turned to leaves and he developed a high fever. They actually had to use one of the secret spells of Lady Kitsune to get rid of the discomfort. Mennyire tudja az embereket befolyásolni ezt, hogy a kívánságaik valóra válhatnak? Pretty much everyone I know is desperate to try it out. Just waiting for a moonless night. Really? Well, I better go and prepare too. Hold nélkül éjszaka nem igazán van, úgy soha. Max eltakarja a felhő, és akkor azt hiszik, hogy most meg kell történjen. És a teljes sötétbe ki kell menni a hegytetőre. Szerintem egy kicsit valaki hozzáírt. This is something that will become very important to us further down the line. All right. It's time to move on to the next phase of the plan. Na, mi a következő állás? Phase 2! Behind every book that hits the market lies an author, right? Oh yeah. If we leave him to his own devices, he might just write another guide to summoning spirits. Also, Igen. we still need to figure out what his motive for writing it was. Exactly. That's what we need to take care of next. Fortunately, I've already managed to identify the author. He's a failed light novelist named Tomoyuki. Tomoyuki? Milyen cuki neve van? Tomoyuki! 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 Yes, this is another case of possession. Only this time, whoever possessed him actively sought him out. After his novel submission failed, he was walking aimlessly in Araumi. In frustration, he shouted out, "Please, someone, anyone, help me write a truly amazing novel." After that, he lost consciousness. Oh. És megsajnáltam szegényt. Nem tudom, mit kell tennünk, de megtesszük. Incantation in the book, didn't it? So we can just use its own method to make it manifest itself. And you, my little friend, are the perfect candidate for this role. Paimon! This sounds very dubious. Dubious. Nem tudom, milyen teszi dubious. The fun's just about to begin. Ez a nő, ez nem normális. Ez a nő ijesztő. Én félek tőle. Félek tőle. Ez a nő maga nem normális. Maga nem normális. Na. Le kell sétálnom a tengerpartra. Ez menni fog gyalog is. Tudjátok, mindenkinek megvan az az egy barátja, aki azt mondja, nincs az messze, közben Budapestet kell átsétálni. És írja is bezzeg. Az a nő tönkretesz. Amúgy Yae Mikorról beszélünk, amennyi mielőtt félreérted. Superhero landing! Hello, Yae! És úgy néz ki, ez egy Dungeon lesz. The ideal szellemek. little meet and greet with a certain elusive author. This is the place where we are most likely like to succeed in summoning the spirit. Aha. But it feels so... Yuri, az mit jelent? Considering that we are dealing with the spirits of the deceased here. What are you so afraid of, honestly? We're finally about to meet the true author of a first-hand guide to summoning spirits. Aren't you? Paimon's heart is pounding. Szerintem inkább a Paimon. Sure, it's not because of excitement. So excited. My God. Come on, in we go. És kipróbáljuk egy Yae Mikót. Yae Miko testing time. Let's go. De sok mindent ad. Hallod? Tele van jutalmakkal. Azt hiszem, hogy a Rosaria kellett volna. Hello? Valaki ezt látta? Nem tudom, miről van szó. Én is Yae Mikóval akarok játszani. Na! Most cinematik lesz, és beszélgetés, csak én meg idegbajt kapok. Kurva jól néz ki. Ez az Eternity rész, ahol Raiden van?
Probably a scene from... It's a good piece of Ancient. artwork and all, but it's also kinda eerie. Yuri, mit jelent az a szó, hogy Yuri? Yuri, mit jelent? Rakusai. It's not very clear. Inside and take a look. Na, nézzük meg. Menjünk. Come on. Ancient stuff. Yae Miko, miért slide-olsz még mindig balra? Hagyja! Gyere, Yae! Gyere! Right here. Oké. Dear me. Emerge. Jó, dobjunk egy sucrose helpet ide be. Na? Azt sem tudom már, mi történik. Várjál, ez nem Yae Miko, ez Yae Miko. Come on out. Emerge. Nem tudom, mit számít, hogy ez ennek a körzetén belül áll, de damage-elünk elég rendesen. Right here. Right now. Oké, ezt szavadáztuk, és ott egy répa. Add ide a Prime-ot! Ez nem... Na azért, ez az Ed Prime, ez... jól esett? Huge. Óriási? A mirror? There's a Szerintem az nem egy tükör. stool as well. Wonder what it's for. Ah, I see. Huh. This Puzzle. setup is quite handy. Saves me a lot of work. All right, go and take a look around. There should Is be it a puzzle mechanism volt somewhere actually? that makes the whole room move. De jó, egy kis cuki mutatja, hogy itt. Micsoda? Sure, horderek. Is that all? Show them. Right now. Right here. Wow. Nice. Come on out. És azok most hogy fognak feljönni harcolni? Jó, aktiválva van. Micsoda? Mi ez a teásszarott? Várj, ez egy fejjel lefele? Mi van? Teljes összezavarodás, on! Miért van fejjel lefele a világ? Yae Miko, mi történik? Oh. Hello. Bocsi, a zavarásért. Emerge. Right now. I'm always watching. Come on out. Rain cutter. Oké. Ezt most kihasználjuk. De jókor értem földet. Ó, de kurva jókor értem mind a két alkalommal földet. Hát ez csodálatos volt. Gyere, Yae. Gyere, Yae. Come on, Miko, you can do it. Squirrel, Mark 2. Jó, azok egyszerre haltak meg. Oké. Azt hiszem egy kicsit fel kéne eltetnem a karaktereket. Én úgy érzem, hogy ez szükséges lesz. Ó, hogy itt amúgy... Na jó, nézzük meg. Gyere, Yae Miko. Charge attack. De ezek nem segítenek be valamit? Nothing lasts forever. Nem tudtam, hogy működik a karaktermechanika, de viszont menőn néz ki. Maybe, that's cool. Ó, majdnem kihaltál teljesen. Jó, ez a tükrös szoba megint. Be van aktiválva 2, még le kell jöjjön 1, és azért valószínűleg erre kell jönni. És itt még feljebb menni. Yeah. Megfejtem. Mozgatható fal. Na, valamelyikből nem akar kiesni, hogy 1 millió Prime-ó, vagy valami hasonló. Mozgatható fal. Ó, ez Kujo szere volt. Oké.
Glory to the Shogun! Glory to the Shogun! Stand clear. Absorption test. Na jó, most már biztos mindenben tök jól beszálltam. Ez az. Emerge. Right here. Right now. Fight! Ez úgy, hogyha nem szégyelnéd magad. Ez határozottan fight. De kérlek szépen. What a dreadful ending. Meghaltjál! Meghaltjál! Meghalt se ó is! Oh my god! Oh my god! Yae Miko! Oké. Itt még erre is el lehetne jönni amúgy. Hogy el is lehet? Meg hogy el is kell amúgy. Nem, ti ott maradtok. Don't break my glasses. Emerge. Right here. Show them. Te menő! Yeah, mozogj! Hű, ez nagyon király. Oké, ez a rész is megvolt. Olyan menőn fightol, olyan szuki a kis botja. Aki kiúzza C6-ra Yae-t, azt teljesen meg tudom érteni. A karakter szerintem lazán börtítel egy C6-ot. De utálom, hogy esére a játék mindig megszereteti velem a karaktereket, amikor ki vannak benne arra, hogy azért biztos viseljek rájuk. Utállak játék, ezért az egyetlen egy dologért, egy rohadt gecse vagy, mert azért... Oké. Jó, kiklireltünk mindent, szereztünk még ládát. Next step. Innen már csak vissza van. Itt is volt egy láda. És ide kellett jönni, itt a lift. Megy a dobszóló. Oké. Leestem. Remek. És már csak egy lámpa maradt, ami itt van lent. Ezt kell valahogy felemelnünk. Hát valószínűleg a treasure hoarderek a kulcs rá. Ennek amúgy van egy passzív atakja. Ja, és addig el tudom kasztolni a pellemet, értem. Oké. Itt már voltunk egyszer, de akkor megint itt kell lennünk. És itt történnie... Hogy ennyire magasra is fel kell jönni? Vagy itt is voltam már? Én nem tudom, hogy itt voltam-e már. Nagyon megtetszett Yae Miko karakterem, miért? Itt már voltunk, skacok, itt jössz le ezzel a lifttel. Hogy woohoo! Összezavaró ez a hely. Valahogy le kell engednem a negyedik cuccot is, ami itt van lent. Visszaszpawnolt 2 treasure hoarder. Itt csapatnyi treasure hoarder. Szóval ez azt jelenti, hogy ide vissza kell letérni. De hogy milyen indokból, azt nem tudom. Mindenféleképpen erre tudok menni ezzel. Ami actually elég rendesen felrepít, vagy idehoz. Van bármilyen kar, amit meg tudunk még húzni? Hogy meg lehet húzni valamelyik kart újra? Kihagytam valamit? Annyira összekonfuzált a játék, hogy már azt sem tudom, hogy mi történt, meg mi nem történt. Bár ez határozottan nagy segítség tudna lenni. Jó, ott van egy lift, amit lát, és kb. Ennyi.
Itt van ez a lift, ez beindul, ha ráállok? Nem, pedig amúgy ez lefele kéne menjen. És ezt itt megbaszogatom, nem akar felemelkedni? Vártuk, de ennek ha lefele kell mennie... Aha, itt a kar, amit elfelejtettem meghúzni. Kiderítettük! És akkor most ez a lift is ott van. Fel van emelve minden. Kész vagyunk. És tada! Ide kell jönnöm. Na, story time, folytatódunk. Whoa, it's that painting we just saw. It's turning this way along with the whole wall. It's getting Megfordult. Okay. Next, I will show you a Félünk. kitsune spell. Egyre ijesztőbb. This painting is a swift summoning medium, which means I'll be able to skip many of the more tedious steps. The murky mirror reflects the view of Inazuma in a bygone age. Spirits stirred by the sight of the past will be easily drawn to it. What? You're up next, little one. Come on, sit yourself down here. Paimon leül. Paimon. Surely you are not planning to. The whole point of a summoning ritual is for a dead person's spirit to possess a living person's body. Mi You saw van? what happened to that Oni samurai spirit. After leaving the host's body. He was only able to maintain his form for a very short time before disappearing. Ha? positive that De something várjál, most akkor mi belénk akarja tolni a szellemet? consequences. Ez van egy kis túlzás abban, hogy feldugj nekem egy szellemet, de figyelj. You really care about the little one quite a lot, don't you? I'm a little jealous. I wish my friends were caring like that. Hát igen. Én nem igazán ilyen törődő. Anyway, are you scared, little friend? Don't you You worry were- now. It'll be over soon. Just think of it like having a dream. What do you need Sit to on a do? chair, stare at the painting, and relax your body and mind. But Try try and and... be natural. There's really no need to be nervous. Oké. Na. Akarom látni, mi történik. Fight a Traveler ellen. Ez mekkora lenne amúgy? Fight to against the Traveler. The painting. Huh? Is Paimon seeing things? Did the painting just move? What? Oh my god. Oh my god. Recite the incantation in your heart, little one. Also, you'll need to have some intense thoughts going through your head. I wish, for example. Now, what kind of wish do we think it would take to summon forth the author of A First-Hand Guide to Some... Probably something but... Very good. The wish needs to be heartfelt, though, so let me help add a little realism to the equation. The book No. is selling exceptionally well, Traveler, but we're going to need an outline for Chapter 4 as soon as humanly possible. When Igen? is the earliest that you can turn it in by? Please, someone, anyone? What the fuck? De jó, pillanatsokat, csak ki kell kapcsolni a Discordot. De ez túl jól néz ki. Csoda. Mi történik? What the fuck happening? Mi az? Mi az? Kiszálltam. Na, jó, menj már tovább. I never thought the day would come when I'd be summoned using my own ritual. Getting a taste? What have we here? Another budding writer? What's come over you all? Why is everyone wishing for help with their writing? Are novels so popular in this day and age? We got you! So you were the one who wrote a first-hand guide to... What are you trying Yes. to do, Why'd you put that summoning incantation in the book, huh? What's your game here? What's this? Oh, I see. No wonder this felt so familiar. I've walked right into your trap, haven't I? You ask me what my game is here? Well, of course. It was to use this Ta-da. incantation as a means for all the souls of the departed yokai
to make their glorious return to the world and plunge all of Inazuma into a brutal, bloody... What? Fasz! You had an evil plan all along! Kis kecseg! Oh, did you now? Then how naive of you to let me possess this body so easy. I sense... Yes, great power. Good. Good! With this power, no one... Oké, amit tökre kinézném Eaterből ezt a karaktert. Wake up! We gotta stop him! It is futile. You shall never wake him up. Never wake him again. Hey! Come on, wake up! Don't let him take your mind! Miko, think of something! A fasz! You're laughing? Oh, Urakasi. Rakusai, you haven't changed a bit. You caught on so quickly. Too perfect. Mi a fasz? Well, you made the face enough times that I couldn't exactly miss the hint. This is what you were going for, yes? Never one to stand on the sidelines of a good spectacle. Hát ez are you? megtrollkodott elég Always rendesen dive in amúgy. and fan the flames, ah, you mischievous little kitsune, you. Ez egy Look jó what you've done to keményen. this little flying Az one. bazd meg. Oh, poor thing scared witless. You were having plenty of fun playing the bad guy a moment ago. Now you're trying to blame it all on me? Rakusai? Miko, Miko, you you- guys know Yes, we do. Of course we do. Allow me to formally introduce the author of A First-Hand Guide to Summoning Spirits. Urakas. wait. To be more accurate, it's Urakusai's memory. memory? What? Ah, spirits, memories. They're just They're ju- different words to describe the same thing. Huh? Something that comes from the ley lines. Valaki a lélányokban jön, mi van? When the rift hounds were gnawing at the sacred sakura's roots? You witnessed human memories leaking from the ley lines, didn't you? Ha? Well, since there are human memories, of course there are going to be yokai memories too. In life, yokai Oh. possess supernatural powers, and even when they are a shadow of their former selves from a bygone era, they still have the ability to control whether they are visible or not. Typically, De yokai menők memories már. survive longer in the world Csípom a than most jókájokat, human. úgy érzem. Azok ellenére mennyire durvák. Indeed. I was wandering around the sacred Sakura's roots when I suddenly heard someone yelling, "Please, someone, anyone," Huh? piqued my curiosity. So I popped inside his body and wrote a novel for him. So that's Imádom. what happened. But why did you include a summoning incantation in the Oh, little one. Hogy milyen jól megoldották, hogy nem kell megrajzolni egy karaktert, csak egy hangot felvenni. Just another kitsune. No. I was a mighty and powerful Daioko. The memories of other yokai can't possess human bodies at will like I can. But with Huh? this incantation, they can go one last little joyride in the world for a couple of days. Anything they're that's still... to do, they can go and get it done. Ha? She's trying to say that all the commotion this causes is likely to be a great disturbance to the humans. Yep. Disturbance? Mm. I guess you mean that we might leave them with some broken dreams after we leave, hmm? Oh yes, and they might And they have a fever. fever or whatever. But you know, I actually Lász? think that the most Halál. admirable thing about Pusztulás. human beings is the way Tűz. that they go out and shape their fate with their own two hands, given that they're not born blessed with the same powers that we enjoy. As for those who would rather draw on external power than seek to improve themselves, it's quite right that they learn their lesson eventually. So when Huh? you think about it, we're actually doing the humans a big favor. Miko, you agree, don't you? Yes, that's what I... All right then. You finally convinced Paimon. You What are you scared of, little one? De mi ennek a beszélgetésnek amúgy kimeneteli pontja? Nem értem. Miko is actually one of the most powerful yokai out there. Mi van? Not only that, Irakusai, but my latest work has beaten that book you wrote, A First-Hand Guide to Summoning Spirits, to Become the most popular. Of course. You were never one to make extra work for yourself where you can help. And yet you went to all these lengths to find my Úgy néz ki, hogy Yae Miko and even took the sejszent. trouble to summon me.
I Ez a knew nő. you must have some Ez a nő. ulterior motive. You were always the one to pick a quarrel with me when we all used to gather around and share stories. All right. You win, I lose. Happy now? I finally get to hear you say it centuries later. Ooh, I must... Komolyan. Ezért a mondatért kellett ezt az egészet végigjátszani. A few hundred years Miért? later, and you're all 2 grown up. óra az életedből egy mondatért. Rakusai, how much time do you have left? Not much. That goes for all of us, actually. We've all got to go back where we came from in the end. Everyone's quite content in many ways, but they still can't help but ask, are we ever going to have another Hyakyako? Don't you worry about that, Urakusai. Arrangements are being made. When my bell rings, it means the moonless night is upon us. Great. Wonderful. Fantastic. Miko, it's been nice catching up, but I'd better conserve my energy if I want to stick it out until then. So, I'll be on my way now. All right. Bye-bye! Goodbye then, Urakusai. Szerintem ebben az Urakusájjal érdekes dolgaik voltak Mikónak. Have you been well all these years? I've been great, of course. Every day is a happy one. Especially these days. Not only do I have my light novels, but I've also met these 2 delightfully nosy outlanders. And even A is finally starting to come to her senses. Quite a miracle, given how pig-headed she can be. Oh, well, Pighead. great. That's fantastic. Urakusai, you'd be right at home in this era. A great storyteller and artist like yourself would be the Yae Publishing House's ace in the hole. And I would personally be hounding you over your next installment. Milyen jól tud nevetni. És akkor most visszakapjuk Etert, aki nem beszél. He disappeared. Are you awake? How are you feeling? Itt be van baszva szerintem. Here, like last time, repeat after me. 3, 2, You 1. beat me to it. Looks like your brain is intact. Yes, működik az agya. Your first possession, Az What agyunk? was it like? Maybe? I remember everything pretty clearly. Good. Saves me from having to explain everything. Hearing Urakusai admit defeat has put me in the most wonderful mood. In return, it's only fair that we make sure to deliver on what they're all hoping for. You mean the moonless night? Though they only represent a tiny proportion of the memories in the ley lines, it will still be quite a sight to behold when the time comes. De annyira rossz, hogy nem tudtunk meg semmit a fő storyline-nal kapcsolatban. I'll need your help with the You cannot Okay. be serious, Miko. After all that, you still have more errands for us? You guys teamed up to scare Paimon just now. Jól kimondja Paimon azt, amit az emberek gondolnak erről az egészről. Hogy mi mindig húzod a questet? És így Paimon, yes. you to finish what you started. Paimon's paycheck? Well, there's no way out now. We are in too deep. Ez így tetszetős. Ez így határozottan tetszetős ez a láda. Na, adjuk el ezt a domént. És megvan a Yae Miko domén is, ami egy wow, nice dolog. És hát akkor a lezáró része a Shrine-nál az egész Quest line-nak, ahol nem esik az eső. The rain has stopped. Any longer, my books would have gotten wet. Ahogy amúgy ezt ő mondja, wow, nice. Gyerünk. Beszélgessük le a questet, figyelj. Useless. Vicces lenne, hogyha a világ másik felén lennék, nem ez a cinematic. Olyan cute Yae Miko. So nice of you to join me. You're right on time, too. Juppie! Menjen autóval, én csak megtekintő leszek, skacok. We just want our paychecks. Paimon! Miko, Meg a falra. what exactly do we have to do to make this Hyakyako happen? Also, to be clear, we actually have no idea what it even means. It might Én sem sound tudtam, hogy mit jelent. ominous, but to put it simply, the Hyakyako is just a gathering of the yokai. Back in the day at yokai gatherings, once everyone had had plenty to drink,
One by one, they'd start soaring into the sky with their yokai powers. There were so many of them that their silhouettes would block out the moon. But now, the yokai memories that leak from the ley lines are weak. They are no longer able to fly. So I will be performing a convocation ritual for them, gathering all the wandering memories together in one place. When the time comes, they will gather in the sky above the Grand Narukami Shrine. Once their energy is spent, they will be satisfied and return to where they belong. I see, I understand. Preparations for the ritual have actually been made well in advance. Remember the incantation and the mention of moonless night that I added to our novel? Oh yeah! Something about reciting the secret spells of Lady Kitsune. That's the one. Actually, it's not a wish-granting incantation at all. It's a spell to help calm the ley line memories. When that time comes, let's all pitch in and help send Amúgy them Yae on Miko their Quest way. elég szépen lezárja a Raiden Shogun questet. Ritual preparations shortly, and at that time I need you to do two things. Ezeket úgy egymásnak találták ki. Tell the shrine maidens to leave the mountain. During the Hyakyako, a whole swarm of yokai memories will be hanging around in the air above the Grand Narukami Shrine. Having the shrine maidens leave avoids the bothersome issue of someone potentially getting possessed. After that, I will Megszállva jelent a possessed amúgy, most jöttem rá. begin to congregate. This will take some time. I need you at the foot of Mount Yogo during this part to keep an eye on nearby monster activity. The memories are normally dispersed and don't pose a threat. But when their energy is concentrated, it is likely to they may see this as an opportunity to try and make it up the mountain. I need you to fend them off so that that doesn't happen. Milyen lovagias küldetést kaptunk, skacok! Szóval dobjuk el elsősorban a papokat, aztán meg készünk fel a harcra. The shrine and getting a close-up view of the yokai, I wouldn't say no. Okay, let's get going. Let's get going! És kinek kell megmondjuk, hogy húzzon innen? El is magyarázzuk neki, vagy csak azt mondjuk, hogy go? Yep, Miko said the ritual she's gonna I see. We'll be taking care of a couple other things for her. Because we want to make sure she's safe Seems too. like Lady Guji places great trust in you. Lady Guji's never allowed anyone else to be in her presence when she's conducted rituals like this in the past. Thank you for helping with the ritual. Wow. And Good luck. We're much stronger than we look. Hát mondjuk Paimon szerintem max egy sült csirkével tud elbánni. Let's go deal with the monsters down the mountain. Hova kell menni? Jaj, bazd meg, leküld oda, ahol csináltuk a Raidenes. Nehogy megint betegyél egy ilyen verekedős arénába, bazd meg, egy szimulátorral. Szívrohamot kapok. Egy szimulátortól. Wow! Egy köd lett és elkezdett esni, mennyire király már. So fucking epic! Hű! Hello? Most veled kell fightolgatni? Na jó. Megszviktellek, bazd meg! Hello? Ezt figyeld! Na, nem akar elektromossá válni a cucc? Nem. Gyerünk, sehogy hüttelj már egy jót. Ugyan 10-40-50k? Mindegy, jó volt ez a 19k-s critting is. Jó, itt vagyok a Quest aréában. Oké, jó, kezdődik. Na, fightolnunk kell velük. Szörnyek, igazi szörnyek. Jézus! Jézus! Mik ránk nem támadtak? Jeez! Akarom mondani, jaj, de félek. Kéne az a Shao ulti.
De még egy, gyerünk, még egy. Ott már ott volt egy 20k, láttátok. Rossz irányba mész, tesó. Mondjuk valósan mindegy. Fizezzük be egy kicsit a témát. Gyerünk! Ó, Istenem, de lassan megy! Na, gyere kisköcsög! Hova mész kisköcsög? 28 000? Az nice! Jó, kioltottuk. Van még ezen kívül ebből a kis buborékból? Több nincs, jó, ez az utolsó. Na most fog jönni valami nagy monster, valami HP-s. Nem jött. Na, gyerünk! Legalább 2 tűnjön el a 3-ból. Come on, we can do it! Oké, még egy ideig csillbe fogom nyomni. Sweep! De ezek nem inazumai katonák, by the way. Van azért egy energy recharge-om, amilyen ulti mennyiségben nyomja a Shao. Na? Nem értem, hogy voltak szellemek, vagy szörnyek, de oké, azok emberek voltak. De hát ők ijesztő monsterok voltak. És szerintem is elérkeztünk a Cinematic Time-hoz, hiszen ez egy olyan csodálatos jelenség lesz, amit ha nem cinematikolja le a játék, akkor én meg leszek sértődve. És úgy mondottam, Cinematic Time. Nézzük hát együtt. Yes, the memories of the yokai. They haven't been able to relax and soar through the air like this for a long time. Come with me. Whoa! Whoa! You all right, little one? You look a little nervous. It's just, Hyman's never seen anything like this before. Ilyet szerintem meg senki nem látott. It does look a little intimidating, doesn't it? But I know them. They may be loud and brash at times, but they are good and brave souls. Even after losing their lives in a brutal war, they have never given in to grief or despair. Alas, their time is short. Whoa. Whoa. Wow. Do they really have to go? It's a feast, and all feasts come to an end. Since you're sorry to see them leave, why don't you do the recital along with me? O Hakushin, cause of this enchantment, in reverence I perform this rite. In reverence, I perform this rite. To be a guiding light.
Mennyire menő már. Recite the secret spells of Lady Kitsune tonight, and our wishes will come true. Mennyire szép már. Oh, Hakushin, cause of this enchantment. I perform this rite to be a guiding light. Your unrivaled power will be honored eternally. Murakusai, you asked if I was doing well. Really, every day is a happy day for me. But watching you all leave now, I can't help but feel a little lonely. Oh. Just a little, of course. Ez a nő. Ez esküdsz, hogy gyönyörű cinematik volt. The ritual went very smoothly. Thank you, Book. Oh. But the look on your face just now... I'm fine, seriously. No. Miko... Fine. Well, if you're dead set on doing something for me, you can treat me to a meal. Sure, no problem. A meal it is. Okay. Well, A meal it's a see you soon. deal. A meal it's a deal. A meal it's a deal. Na. Szóval, skacok, a questet itt lezárom, én majd holnap elmegyek a barbecue partira, viszont skacok, nektek már itt vége a streamnek. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki időközben bejött, itt volt, mennie kellett, stb. És vissza fogjátok tudni nézni a streamet vodként, szórunk itt mindenre, hogy aztán nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szép álmokat nektek, jó pihenést, és érezzétek remekül magatokat. Pacsi, sziasztok! And this is an ending screen.